Huszulajcsi Hopszalenke volt egyszer egy jó istenke. Azt gondolta magába, mit ülök itt hiába, megteremtem a világot, hogy olyat még Ken nem látott. Ahogy mondta, úgy is tett, dolgozott egy keveset. 6 nap alatt úgy, ahogy, összerakta valahogy. Rajta nem is másított, csak egy nagyot ásított. Zsófi, Eszter és a Gábor, elől állt az angyaltábor. Zsófi mondta, halihó, ez a világ, jaj de jó. Eszter mondta, gyerekek, ez a világ beremek. Gabi mondta, mi lesz még, ha meglátjuk az eszmét? Isten látta, hogy türelmetlenek az őrangyalok, ezért idén rájuk hagyta a teremtést. Legyen világosság és sötétség, éjjel és nappal, és lőn világosság az elmékben. Legyen idén is énekel az ország, és lőn énekel az ország. Legyen föld és tenger, fű és termőfa, és lőn, föld és tenger, de magyar a Balaton. Füreden legyen idén a tábori alkalom. Legyenek világító testek az ég mennyezetén, és lőn sok csillag az eseményhez, sztárok az énekléshez. Legyenek állatok, melyek benépesítik a földet és a tengereket, és lőn sok állat, vadak, barmok, mulatozó részegdisznók. De legyenek emberek is, Ádámok és Évák, kik másnap a próbán is tudják a nótát. S végül, de nem utolsó sorban, legyen sok gyerek a zeneóriban, hiszen mondá az Úr, sokasodjatok, gyarakodjatok, s ők szót fogadnak. Évről évre többen, s többen vannak, dalolnak. Fényes láng, fényes a
és